2020 első Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei közgyűlésének egyik legfontosabb napirendi pontja az éves költségvetés volt. A képviselők elfogadták a rendeletet, így a bevételekből a határmenti együttműködések mellett a Tisza védelmére, kiemelten az aknaszlatinai környezeti vészhelyzet elhárítására, valamint a folyamatban lévő topos projektek befejező munkálataira is fordítanak saját forrást. 800 millió forint körüli összegben számolunk az ezévi költségvetésben bevételi előnyelzet. Ez kevesebb a tavainál, de ennek projekt finanszírozási okai vannak. Egyébként az állami költségvetési támogatása mintegy 30 millió forinttal nőtt a megyei önkormányzattal, így hitelfelvételre változatlanul nem szorul a megyei önkormányzat, és stabil és kiszámítható a költségvetési gazdálkodása, mint ahogy ezt már az előző 8-10 évben is, tulajdonképpen 8 évben feltétlenül megszokhattuk. A közgyűlés a napirendi pontok között elfogadta a NIV ZRT 2019-es beszámolóját a megyei közúti fejlesztésekről, majd szavaztak a 2020-as tervezett beruházásokról is, melyek között közúti és kerékpárút fejlesztések, valamint intermodális csomópont fejlesztések is szerepelnek. A tervek szerint így 130 km útfelújítást hajtanak végre idén, összesen több mint 15 milliárd forintból, és megközelítőleg 7000 tonna aszfalt bedolgozásával végeznek javítási munkálatokat megyeszerte. Az MSZP-s Veres János a Vállagy és Nyírbátor közötti útszakasz felújítását, valamint a 471-es út befejezését hiányolta a tervek közül. A 471-es számú főútnak a felújítása több mint egy évtizede kezdődött el, szakaszonként haladt ennek az útnak a felújítása az elmúlt több mint egy évtizedben. Az elmúlt két évben megállt. Az azt jelenti, hogy Nyírbátorban elkészült egy körforgalmi csomópontnak a létesítése a Császári úton, majd a csomópont után 13 méterre véget ért az útnak a javítása, azt követően rossz az út. A közgyűlés a megye település rendezési tervével kapcsolatban elfogadta a javaslattevési fázist, az egyeztetésekbe pedig sikerült bevonni a társadalom széles rétegét, mondta el televíziónknak a Fidesz frakció vezetője. Nagyon nehéz feladat, hogy mindenkit, minden polgármestert, minden intézményt, minden gazdasági társaságot a megye széles nyilvánosságát tájékoztattok erről, és különböző fórumok voltak, ahol elmondhatták a véleményeiket, sőt vannak írásos beérkezett vélemények is, és ezeket a véleményeket, amelyek észszerűek, jogosak voltak, ezek a vélemények mind belettek építve jelen állapotába a megye területrendezési tervébe. Az eredetileg tervezett napirendi pontok közé felvettek egy plusz előterjesztést is, amely a nemzeti régiók védelméről szóló európai polgári kezdeményezésről szólt. Itt a Fidesz-KDNP képviselője aláírásgyűjtésre szólította fel a közgyűlési tagokat, valamint a megye lakosságát egyaránt. Ha összegyűl a megfelelő számú aláírás, akkor köteles az Európai Bizottság foglalkozni a kérdéssel, és annak lesz valami vége. Mi azt szeretnénk, hogy az legyen ennek az ügynek a vége. Két dolog, hogy azok a régiók hangsúlyat kapjanak, ahol nagy számban élnek nemzeti közösségek egy tömbben. Ha megnézzük Székelyföld vagy Partium, de Kárpátalján is tudunk ilyen térséget mondani, értelemszerűen elsősorban az Európai Unióban jelenleg is bent lévő tagállamokról beszélünk ebben a kérdéskörben. Ezek a régiók többletfigyelmet kapnának. Ezek a régiók között vannak leszakaró régiók, sajátosságok vannak, és azt gondoljuk, hogy ezzel a kezdeményezéssel az ott lévő nemzeti közösségnek a jelenléte az egy gazdasági többletet jelent az uniónak, gazdasági többletet jelent az annak az országnak. Kis András hozzátette, az aláírás gyűjtésre még 3 hónap áll rendelkezésre, melyet papíralapon vagy a nemzetirégiók.eu oldalon is megtehet bárki.